Például az elektromos cigaretta, amiről most pécsi kollégáink számolnak be. Így van, hát a nem dohányzók világnapján mi másról is beszélgethetnénk, mint arról, hogy hogyan ne dohányozzunk. De Káldi Zsolt hozott nekünk cigarettákat, vagy cigarettának látszó tárgyakat? Szóval, hogy mik ezek? Inkább annak látszó tárgyak. Inkább annak látszó tárgyak. Ugye itt szó volt az imént egyébként arról, hogy vannak Amerikában fejlesztések, ez is valami olyasmi, szóval mik ezek? Így van, ez is egy amerikai fejlesztés. A világban már nagyon régóta felbukkant, nálunk is már 4-5 éve tettek rá kísérletet, hogy elterjesszék. Elektromos cigarettának hívják ezt a kis szerkezetet. Ez 2 részből áll. Mindjárt be is mutatnám. Jó, akkor átadom. Jó, én csak azt látom rajta, hogy kicsit nagyobb és kicsit nehezebb. Így van, így van. Hát azért nem teljesen olyan, mint a cigaretta, inkább talán egy tollhoz tudnám hasonlítani. Szét is lehet csavarni. Így van, szét lehet csavarni. Ez a kisebb része, ő maga a patron, ő 2 részből áll, van benne egy porlasztó, és van benne egy vegyi anyag, ami igazából a nikotint is tartalmazza. Ez a hosszabb rész, ez pedig maga az akkumulátor, ez egy lítiumos akkumulátor, amiben még van egy vákuumkapcsoló is. Van, ami energiával látja el a porlasztót. Így van, a porlasztót, ugye? És ezáltal nagyjából úgy indul működésbe a cigaretta, hogy a szájához emeli az ember, és csak megszívja. Na hát akkor most történelmi pillanat következik, mert hogy rágyújtunk egy stúdióba, de valójában nem is jó kifejezés. Így van, mert nem gyújtunk rá. Hiszen nem gyújtunk rá, mert hogy ez nem ég, cigarettázni lehet vele. Így van, megmutatja, bemutatnám, bár én önmagában nem dohányozom, de fantasztikus az illúzió, mert hogy ízzik az eleje, legalábbis világít, és úgy látjuk, hogy füst is jön belőle, ami nem is füst, hanem egy vízpára. Ez egy vízpára. Ez egy leszokást segítő eszköz? Igazából nem arra fejlesztették, hogy bárki is leszokjon vele. Ad egyfajta alternatívát arra, hogy egy kicsit egészségtudatosabban dohányozzon az ember, hogyha lehet itt az egészséget a dohányzással kapcsolatba párosítani. Így van. Annyi, hogy mivel nincs égéstermék, ezért nem beszélhetünk kátrányról, és nincsen szénmonoxid, ami az orvosok szerint a legfőbb kockázat a dohányzásban. Ugyanakkor van nikotin, de a nikotin az azt mondják, hogy esetleg függőséget okozhat, de hogy nagyobb problémát nem. Szóval úgy lehet vele dohányozni, hogy az ember kevésbé károsítja a szervezetét. Volt-e már olyan vevője, mert hogy ön dohányboltos tulajdonképpen, volt-e már olyan vevője, aki cigarettát ment bevásárolni önhöz, aztán végül is egy ilyennel ment haza? Hát volt, mihelyest megtudták, hogy ilyennel is foglalkozunk. Vagy hát azért a tapasztalattal? Az embereknek a többsége azért most már valamilyen szinten megpróbál tudatosabban vagy leszokni, vagy egy kicsit csökkenteni a dohányzást, vagy a környezete hatására, vagy mert saját maga ezt így elhatározta. Nyilvánvaló ez a dohányzásnak is egy passzív irányba történő elmozdulását, legalábbis hát a környezet az ugyebár azt a kellemetlen illatot nem érzi. Igen, ezt be is tudok róla számolni, hogy így van, mivel nincsen illat, füstöl, de hát tulajdonképpen mivel nincs illat, ezért itt passzív dohányzásról nem is beszélhetünk. A saját környezetünk ezáltal tisztább, egészségesebb lesz, ugyanakkor viszont maga a mozdulat, nagyon sokan azt mondják, hogy a dohányzásnak az egyik legjellemzőbb oka az ez a passzív cselekvés, hogy az ember megfogja, a kezébe fogja valamit, és akkor ott megszívja. Említette, hogy nem cigarettázik, meg én sem. Vannak visszajelzések, hogy képes volt ez az elektromos cigaretta pótolni a dohányosok számára azt a megszokást? Nagyon sok vásárlónk úgy jött vissza, hogy teljesen elhagyta a hagyományos cigarettát. Egy-ketten viszont felesbe próbálják, szóval amikor megtehetik, akkor a hagyományos dohányzás, de mondjuk munkahelyen, irodába, teszem azt rendőrintézetbe, vonaton, hogyha utazás közben mondjuk, mert nagyon sokan azért függőek, akik nem bírják hosszabb ideig ezt dohányzás nélkül, arra viszont ez egy nagyon jó kis szerkezet. És akkor legalább az idő alatt, amíg elektromos cigarettát szívnak, kevesebb káros anyag jut a szervezetükbe. Hát köszönjük szépen, hogy eljött. Szóval ez volt az elektromos cigaretta. Lehet, hogy segíti a leszokást, de arra mindenképpen jobb, hogy egy picit kevesebb kátrány jusson a dohányos szervezetébe, hogyha ezt választja a Szó Budapesté.